Szevasz, aki mit fogunk csinálni? Szia! Egy mozaik burkolatot készítünk oldalfalra. Miután a felületképzést elvégeztük, teljesen síkra egyenlítettük és visszigeteltük is a felületet. Azután elkezdjük ragasztani a mozaikot, úgyhogy koordinátákat húzunk a falra az egész szemcse függően. És ezek a koordináták között húzzuk fel a ragasztót. Ez azért fontos, mert nem terítsük jobban a ragasztót, és így a levegő nem száll, nem kell visszaszedni. A ragasztó jó, ha fehér színű, mert a mozaik szemcsék általában a transzparensek reflektálják az a ragasztóanyag színét, ezáltal megváltozik a tónusa. Mi a Flex Marble ragasztót választottuk, azra ragasztunk az üveg mozaikat. Amivel a ragasztót adagolj a falra, az jó, hogy egy apró szemcsevéretű, apró fogat húzó. Így a mozaik szemcsék között nem jön ki a ragasztó a bele részlelőkkal. És egy gumis húzóval belepréseljük a szemcséket a ragasztóba, olyan nyomást gyakorolva, hogy a ragasztó ne folyjon ki a fugákon, ezért lényeges, hogy a felületünk teljesen egyenletes legyen, mert így nem ad egy csomó plusz munkát, mikor ki kell takarítani fugázás előtt. Jó, ha figyelünk arra, hogy a táblák közti illesztés olyan széles legyen, mint a táblákon belüli szemcseméretek közötti távolság. Így, miután kifugázzuk, nem felismerhető, hogy hol van az illesztés a táblák között, és egy homogén egységes felületet. Még előfordul, hogy egy-egy mozaik szemcse el van csúszva a táblán. De azt korrigálni lehet. Fölragasztottuk a teljes felületen, és megszáradott a ragasztó, azután fugázhatjuk epoxival, vagy szemetbázisú fogóanyaggal. Köszönjük!